A piaccsarnok bejáratánál minden vásárlót arra kérnek, hogy viseljen szájmaszkot. Erre is az új időkorlátra egy tájékoztató tábla is figyelmeztet. Ennek értelmében a 65 év felettiek június 15-től minden nap kizárólag 9 és 11 óra között tartózkodhatnak a belső térben, a 65 év alattiak pedig akkor a reggeli órákban, illetve 11 óra utántól zárásig vásárolhatnak a csarnokban, igazodva a kormányzati rendelethez. A többségnek már az a véleménye, hogy okafogyott az időkorlát. Most mindegy, hogy piacról vagy bármilyen üzletről beszélünk, amikor már nyitva vannak a határok, meg tulajdonképpen szabadon mozoghatunk, mindegy, hogy hol, akkor ez az időkorlát az üzletekben kellemetlen az eladóknak is, meg nekünk is. Eddig 7 és 9 óra között vásárolhattak a csarnokban a 65 év felettiek, az új idősáv pedig lehetővé teszi, hogy a központilag meghatározott 9-től délig tartó időszakban a piacon is be tudják szerezni az élelmiszereket egészen 11 óráig. Egy korábbi módosítás kapcsán megkerestek minket a lakosság, illetve a piacüzemeltetés is, ahol főképp a kereskedők jelezték, hogy ez az idősáv nem eléggé kielégítő, és ugye igazából lefogja azok elől a vásárlás lehetőségét, akik a vásárlást össze szeretnék kombinálni egyéb teendőknek az elvégzésével. A csarnokból több árus már kitelepült a piac térre, így a zöldség, gyümölcs mellett vágott és cserepes növényeket is vásárolhatunk a szabadban, időkorlát nélkül.